Jó. Hát el kell jönni, és akkor szaladgál a körbe. Jó van, jó. Okos, okos. Jó van, jó van. Egy bajunk van vele. A csivéket nem tudja elviselni. Ja. Jó, most ilyenkor vedlikám nagyon. Jó van, jó. Szultán, gyere ide. Gyere. Gyere. Ide gyere. Gyere ide. Gyere ide. Elengedném mam, de elszakik, egy pillanat alatt elmegy. Jó. Nyugi, nyugi. Jó. Jó. A popília is megvan, meg chipsze megvan. Jó. Mondom, Jó. meg az, hogy gyerekekkel játszik és fölöki őket. Okos. Az a baj vele. Jó.